Sziasztok! Bemutatom nektek a Yamaha Tenerének a 700-asát az Explore sorozatból, ami, hát, megmondom őszintén, engem megvett. Nagyjából ilyen 900 kilométert sikerült eddig vele menni, egy rossz szavam nem lehet rá. Rendkívül erős, nagy nyomatéka van, de ha kell, akkor gyors is. Szerintem a falra is felmászik, bár ezt a reklámvideó is igazolja, ami készült róla. Jól lehet vele kanyarodni, annak ellenére, hogy magas a súlypontja, kicsivel másabb technikát igényel, mint amihez eddig hozzá voltam szokva. Ez az első Tura Enduro, ami a kezeim közé került. De hát szerelem lett belőle, mert hát ez egy elképesztően jól megkonstruált szerkezet. Csak szuperlatívuszokban tudok beszélni, hogy mennyire jól van összerakva, és mennyire jól van kitalálva minden egyes része. Hogyha kell, akkor gyorsulni is tud, de ugyanakkor alacsony fordulaton is nagy az erő benne. Bekapcsolom a kijelzője is látszódjon. Hát ez nagyjából ma már megszokott kijelző formátum, bár változtatható. Ugye megszokott kezelőszervek, ahol megszoktuk, minden ott van, kivéve ez a stop gomb, ez most így egybe van építve az önindítójával. Ez egy kicsit másabb. Szép nagy tappancsai vannak, elég stabilan áll, bárhol is támasztom le. A fényszórói azok valami zseniálisan jók, tehát a világ végéig elvilágít. Még a tompított fényszóró is. Egyébként nagyon szép. Jó magas. Az egy kicsit furcsa volt az elején, hogy nem teli talppal ér le a lábam róla, mint amit eddig megszoktam. De igazából nem volt nehéz megszokni. Teljesen jól együtt tudtunk működni. Egy-két nap alatt teljesen kiment a fejemből az a megszokás, hogy teli talpból ér le a lábam a motorról, mint a sajátomról. De nem okozott problémát. Tehát elég jó a motornak a súlypontja. Bár kicsit magasan van, de ettől függetlenül nem akart elbillenni egyszer sem. Még így sem, hogy csak éppen, hogy leér a lábam róla. Mutatom hátulról is. Már amennyi látszik itt az árnyékban belőle. Egyedül a váltója az, ami nekem egy kicsit olyan nehézkesnek tűnik. Fölfelé váltásnál nem, mert fölfelé gyorsváltós egyébként. Lefelé váltásnál mondjuk, hogy ugrálni kell a váltón, hogy visszaváltson. Nem tudom, hogy ez mennyire sajátossága ezeknek a fajta motoroknak, mert mondom, ez volt az első Tura Enduro, amivel sikerült motoroznom. A többi, amit eddig kipróbáltam, mindegyiknek vajpuha volt a váltója, csak azokhoz tudom hasonlítani. De hát nagy szerelem lett belőle. Azt hiszem, ha tehetném, már vissza se vinném a kereskedésbe. Mert egy iszonyatosan jó motor. Úgyhogy mindenkinek csak javasolni tudom, hogy legalább egyszer próbálja ki az érzést, hogy milyen ez a Tura Endurozás. Bár terepen nem sikerült vele mennem, de hát országúton nagyon jól teljesített minden tekintetben. Kanyarodás, gyorsulás, lassú fordulás, minden abszolút a helyén volt, beleszerettem. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek. Sziasztok!